Ezért figyelek tudatosan az immunrendszeremre, és neked is érdemes lehet. Hello! Örülök, hogy itt vagy, mert amit most megosztok veled, az több lehet, mint egy videó. Lehet, hogy egy új gondolkodásmód kezdete is. Az immunrendszered a tested legfontosabb védelmi rendszere. Észrevétlenül dolgozik érted éjjel-nappal, hogy megvédjen a vírusoktól, baktériumoktól, méreganyagoktól, vagy akár a hibás sejtek elszaporodásától. De sajnos manapság rengeteg minden gyengíti. A stressz, a kevés alvás, a rossz táplálkozás, a környezeti terhelés. És én is ezt tapasztaltam, hogy az immunrendszerem már nem működik úgy, mint régen. Ekkor találtam rá a transferfaktorra. Ez nem egy újabb vitamin vagy gyógynövény, ez egy szabadalmaztatott, természetes molekula, amit az anyatejből és tojás sárgájából nyernek ki. Ezek a bioaktív peptidek megtanítják az immunrendszeremet arra, hogy felismerje a fenyegetéseket, megfelelően reagáljon és emlékezzen rájuk a jövőben. A For Life transferfaktor termékek mögött több mint 25 év kutatás, szabadalom és klinikai vizsgálat áll. A legjobb az egészben pedig az, hogy ezek nem csak erősítenek, hanem intelligensen egyensúlyba hozzák az immunrendszert. Ha túl működik, nyugtatják, ha alul működik, aktivizálják. Az én szerepem ebben az, hogy segíteni tudok neked eligazodni, ha szeretnéd megtalálni, hogy számodra melyik termék, milyen forma, milyen támogatás lenne a legmegfelelőbb. Ehhez nem szükséges találgatni vagy próbálgatni, lehet célzottan indulni. Ezért igény esetén tudok neked segíteni egy egyszerű állapotfelmérésben, ami alapján személyre szabott tanácsot tudok adni. Ez nem diagnózis, hanem egy eszköz, hogy tisztában láss. Ha érdekel a téma, és szeretnél többet megtudni, kérlek, tölts ki egy rövid kérdőívet. A kérdőív linkjét megtalálod a videó leírásában és az első hozzászólásban is. Köszönöm, hogy meghallgattál. Az egészség a legfontosabb értékem, és ha ezzel a tudással másoknak is segíthetek, akkor már megérte. Ha hasznosnak találtad a videót, iratkozz fel kérlek a csatornára, és ha van kérdésed vagy tapasztalatod, kommentben is szívesen válaszolok. Sziasztok!